Sziasztok! Én Helga vagyok. És én Antó. És ma nem más, mint a BIM Puzzle kihívást fogjuk megcsinálni. Igen. Nem lesz valami finom, de... És Helga ezt már nagyon régóta meg akarta csinálni, szóval... Szóval inkább kezdjük is. Igen. Jupi! Igen, kinyitottam. És megszagolom. Fú, ennek valami jó illata nincs. Doboz szaga van, tudod. Igen. Szóval, várjál. És közben előkészítettük a vizet. Igen. Az első, amit kihúzunk, az a fehér. Igen. Ami vagy... Na jó van, hát nem... Ami jön közelebb, hát ami... Igen. Ami Kezet vagy esik. kókusz, vagy babakópsi törlő. Fehér. Keresd meg, Antónia. Ott van. Ott van, látom. 1, 2, 3. És... Babakópsi. De finom. Szóval nem tudom, mert... Az illata. Igen. Amúgy várjál, csak itt egy zsepit hozok, ha nagyon borzasztó lenne. De ez finom volt. Igen. Babakópsi törlő, azt nem gondoltam, hogy ez finom lesz. És itt az a jó hír, ha valamit Helga nem tud, akkor itt németül írja. Igen. És én lefordítom persze. Igen, várjak, adok neked egy zsepit, hogy ha vészhelyzet lesz. Jó, Antó, most te választasz. Na jó, hát a végén ennek nincs valami kényelmes. Kényelmes? Jó íze. Igen. Antó, te választasz. Most eljön a kék. Jó, az finom. Az. Ez az lejt ide, megfújja. Lehet ide megfújja. Azt sem tudom, És hol nem is van. tudjuk, hol van. De megvan. Szóval meg kell fújjon, mert nincs benne valami sok. Nekem meg a másik a számban van. Nekem ide. Lehet kiköpöm. De mindegy. Szóval Nyelj le, Helga. lenyeltem. Na, 1, 2, 3. És Frokkrém. mi a másik? Áfone vagy frokkrém? De ez nagyon finom. Krém. De nagyon finom. Nekem ízlik. Én nem gondoltam, hogy ennyire finom lesz. Milyen íze van meg? De mentolos cukorkának, tudod? Igen, ez áfone vagy frokkrém. A következő, ami a zöld lesz, az vagy vágott fű, vagy lime. Vágott fű. Vágott fű? Igen, vagy fű, vagy lime. Ott van. Imádkozok, hogy lime legyen. Pillanat. Szóval tetőszünetet meg itt emberek járnak. A zöld, na 1, 2, 3. Fúj, fű! Nem hiszem el, nekem is. Én ezt kikapom. Nem finom. Nagyon rossz ez a fű. Nekem nem. Érzem a fűzet. Anton, nyerd le, kérlek. Kérlek, nyerd le. Milyen szavurálom Igen. az ízeket. Finom? Na, kész, lenyelted? Még nem. Még nem nyertem el. Most Antónia választ. De persze, hogy Antónia nem tudja, hogy miért válaszol. Szóval eddig maradt a Vegyünk a narancssárgát? vegyük. Vedd ki. Az a legrosszabb. Fogja ki nekem is egyet akkor. Én közben itt fogom. A kamerát. De Tessék. nem tudom most. Ez a legrosszabb. Mi is ez? Hányás? Várjál, lássam csak. Igen, ez vagy a hányás, vagy a vac. Fogadjunk, hogy ugyanazt az ízet fogjuk megkapni, mind a ketten. A legrosszabbat, a hányás. Szóval én már előkészítem ide a vizet, szóval 1, 2, 3. És barack! Barack! Barackot hoztam, halleluja! De ennek annyira jó íze van. Nyami! Hányas nem akarom megszavurálni, szóval. Megkönnyebbültem.
Én is. Ettől féltem a legjobban. Itt nagyban rázom a cukorkát. A következőt, amit én húzok, Igen, vitában múltam még mindig. az vagy takony, vagy nem? A magyar napokon kaptam egy olyat Hannától. És hát nem hiszem, hogy ez nekem. Jön Oké. egy, szóval, Ja, akkor jön egy gyerek. állíts le. Hogy állítsam? A gyereket nem tudom leállítani. Nem erre jön, szóval ez vagy takony, vagy körtenés. 1, 2, 3. Fúj, takony! Fúj, ez nagyon rossz! Ugye körtét kaptál? Álmomba. Te! Haj! De legalább a legrosszabbat megúsztuk, szóval ez így. Konkrétan úgy érzem, mintha az egész szám tele lenne vele. Igen, ez az érzésed van. Szóval én most így nagyba átültem a hozba. Antónia, húzzál. Válasz. Hogy az? Legyen? Az a pink? Jó, legyen a pink. Nem legyen, de hogy Várjál, szed ki. szedek egy pinket. Nem mondd, hogy csak egy van. Te szedjem egy. Fogd meg, nehogy bekapd. Nehogy megkap. Van még egy. Pont 2 volt Ez olyan belőle. pufi. Meg is kap. Nem, mert rögtön 7 perc. Igen, már. 4-et ettünk eddig? Nem. Na szóval ez 1, 2, 3. Tutti fruttival videózok még. Tutti frutti. Tutti frutti. Ilyen íze volt hajdúszobotron a tutti fruttis fagyinak. Nekem az jutott rögtön eszembe. De Antó, nem vetted észre, hogy mi mindegyforma ízeket húzunk? De észrevettem. Ami érdekes. Mi lesz a következő? Barna. De legyen az. Most annyira pufik ezek a cukorkák. Most veszed ki a számból azt ott. Jó. Barna. Az a néni töröli. Tessék. Ezt én muszáj kikötjem, mert nem bírom legyelni. Oké. Szóval minket egy ember így elkezdett követni. Szóval mi így elindultunk, mert azért egy kicsit durva. Kicsit nagyon! És itt elkezd ugatni egy kutya, szóval bevesszük Kizeget vett a kezébe. Igen, szóval mi itt szaladni kezdünk. Most állítsd le egy picit. Nem lesz az... Na, szóval mi meg kellett az utcán kell kocsoljuk meg a kutyákat, mert csak kibudinkoznak. Szívjál levegőt. Mert itt az emberek követnek, szóval elég creepy. Úristen, Antonia, fogod? Az erre jön. Minket nem lát. Szóval most megjöttünk, és bekapjuk egy. A barnát. Igen, ez lesz az utolsó. Aha. Egy. Ha nem kaptunk be valamelyiket, írjátok le a kommentbe, és bekapjuk egy másik videóba. Megkapjuk. Igen. 1, 2, 3. Oké. Csoki puding. Neked? Kutyakaja. De finom. Nem állítanám. Ja. Túléltem. Én még drágom, szóval ennyi lenne ez a videó. Tetszett? Tetszett, lájkoljátok, és írjatok nekünk még az kérdéseket, hogy legyen majd egy ilyen kérdezfelelek videó, és írjatok még nekünk ötleteket, hogy milyen videókat csináljunk. És meréseket. Aha. Na. Sziasztok! Sziasztok!